Az április kétségkívül a legszeszélyesebb hónap, főleg ami az időjárást illeti. Ilyenkor a lehűlés és a felmelegedés kéz a kézben járnak, nagyon ritka az olyan stabil, folyamatosan melegedő időszak, amely jó hatással van a vizek hőfokára és a halak kapókedvére. Mint látjátok, most is lóg az esőlába, szinte biztosra veszem, hogy a későbbiek folyamán megázom, de hát erre számítottam, ez egy ilyen játék. Ugye a nagy hőingadozás, hogy az előző részben is mondtam, a sekély vizekre kifejezetten rossz hatással van kora tavasszal, azonban már ilyenkor, mikor éjszaka már nem hűl azért fagypont környékére a hőmérséklet, már bevállalhatók az úgymond sekélyebb tavak is. Éppen ezért most egy sekély, ám de rendkívül nagy kiterjedésű és halban gazdag vízterületre látogattam el, amely már hosszú évek óta várja a horgászni vágyókat, ennek a neve pedig Törökbálinti Horgászpark. Még mielőtt belevágnánk az áprilisi epizódban, nagyon fontos azt megjegyezni, hogy nem szeretnék egy Hogyan dobjunk Törökbálinton 158 méter fölött című horgászfilmet elkészíteni. Én most azt szeretném inkább megmutatni, hogy hogyan lehet bárki számára elérhető távolságon, stabilan és eredményesen megfogni a tó lakóit. Mindenféle extrém dolgok és boszorkányság nélkül. Nagyon ritka az, amikor egy ekkora vízterületen az első dobások már halat adnak, de hát itt most ez történt. Ez a vízterület egyébként már gyerekkorom óta nagy kedvencem, akkor még egy egyesületi vízként tartották számon, aztán későbbiek folyamán egyre inkább lett intenzíven telepített víz, és hát hogyha most jellemeznem kéne, inkább a Bojlis tó, úgymond szakzsargont mondanám rá, mégpedig azért, mert az itt lakó pontyok nagy többsége az ilyen 5 kg feletti példány, szerintem nyugodtan nevezhetjük már kifejezetten nagy halas vízterületnek. Na gyere! Ez az! Íme a mai nap első pontja innen Törökbálintról. Hát szinte biztos vagyok benne, hogy lesz ennél nagyobb, de nem vagyok elégedetlen, első kapásnak tökéletes ez. Gyors seffertöltenítés után teszem is vissza, aztán dobok be, mert jöhet a következő hal. Ezen a tavon nagyon sok horgászversenyt rendeznek, ott a túloldali részen, ott a sétány oldalán. Éppen ezért a social médiában és nagyon sok felületen az a hír járja erről a tóról, hogy itt csak az képes halat fogni, aki csillagászati távolságba dobja be a végszerelékét.
Ez igaz is akkor, amikor horgászverseny van, amikor jobbra-balra 10 méterre ülnek, és ha túldobsz rajtuk pár méterre, akkor már előnyt szerezhetsz. De ez abszolút nem igaz akkor, amikor az ember csak ki szeretne jönni egy jót horgászni. Persze azt is hozzáteszem, hogy a távdobóbotot akkor sem szabad otthon hagyni, ha ide erre a napjegyes oldalra jössz te majd pecázni, de észszerű keretek közt bárki számára megdobható távon is lehet halat fogni, ennek a módja kerül bemutatásra. Nagyon sokat lehet itt küzdeni a dévérkeszegekkel, itt a napjegyes oldalon, ugyanis ha közelre vetjük be a végszeléket, akkor sajnos jó eséllyel keszeget fogunk. Ez egész egyszerűen azért van, mert bentről kiszorul a keszeg, ugyanis sok benne a ponty meg nem szeret ide kijönni, az bent szeret tartózkodni, de ez most biztos, hogy ponty lesz. Kifejezetten sötét, szeles és csepergő esős idő van. Ennek ellenére nagyon jó a peca. Mondjuk ennek azért az is okot ad, hogy a cuccai nagy részét be tudjuk tenni a kis faházba, vagy a faház előtt lévő fedett teraszra, ami azért komfortérzetet nyújt esőben is, és nem kell mással foglalkozni, csak a horgászattal. Belebucskázott szépen. Az előző egy tőponty volt, ez egy tükrös. Annak érdekében, hogy itt ezen az oldalon meg tudjuk dobni a kívánt távolságot, ami egyébként nem csillagászati, hanem 80-90-100 méter, ahhoz is azért érdemes lonkázbotot választani. Amivel én horgászom, az a Bideme Teamfeeder KV 395-ös lonkázbot. A 425-ösre nincs szükség, mert nem akarok akkorát dobni. 2 darab 395-öset állítottam össze a hozzá passzoló Teamfeeder Master lonkáztorsóval. Ez az összeállítás, ez tökéletesen alkalmas arra, hogy ezeket a távolságokat meghorgászunk, és mivel nagyon rugalmas a horgászbot, ezért az átlagos, de itt azért átlagosnál nagyobb pontyokkal is tökéletesen megbirkózik. A főzsinór, ami van az orsón, az 0,22 mm-es. Hogyha nagyobb távolságra horgásznék, akkor vékonyabbat tennék fel, hogy könnyebb legyen megdobni, de ehhez tökéletes, és nekem valahogy egy kis plusz biztonságérzetet nyújt az, hogyha picit vastagabb a főzsinórom. Ugye itt Török Bálinton, mert nagyon sok hasonló vízterületen nem szabad vonódobelőkét használni. Ehhez a bothoz, ehhez a sima monofil, mit tudom én, egy 30-as monofil vékony lenne. Egész egyszerűen azért, mert nagy tömeget dobok, és a bot is erősebb, mint azt egy 0,30 mm-es monofilzsinór tudna tolerálni. Úgyhogy felvastagodó dobelőke került fel, ez a Eldorado Tapered Leader, 0,20-0,57 mm-re felvastagodó változat. Ennek a végéből, tehát a 0,20-asból kicsit visszavágok, hogy elérjem a 0,22 mm-es vastagságot, és ott kötöm össze a főzsinórral, így aztán biztos, atombiztos csomó keletkezik, aminél ugye nem kell félni attól, hogy nem megy ki a spitzgyűrű, mert azért ezen a boton olyan spitzgyűrű van, amin egy 3-szer ekkora csomó is kényelmesen át tudna szaladni, anélkül, hogy az visszafogná a dobást, de így azért könnyebb. Azért jó az, hogy távdobó bot, meg erős bot, de amelyik így a fárasztás utolsó fázisában ilyen szépen dolgozik a hal alatt, az azért kellő rugalmasságot ad, és biztonságot, hogy ne legyen az, hogy a hal kitépi a szájából a horgot. Így bátran merem vele ráhúzni a merítőre a halat. Mondjuk ez most nem, mert épp megy. Na gyere. Na gyere ide, halacskám. Ez az. De szép vagy. Nagyon jó ez a peca itt. Eszik a hal. Mi baj lehet? Mivel nagyobb testű halakra horgászom, ezért magától értetődő, hogy nagyobb
méretű etetőkosarat is teszek föl, annak érdekében, hogy ezek a nagyobb halak is felfigyeljenek a becsobbanó gombócra. Ami most fent van, az a Haldorado Dart Pro Aqua, abban is a 45 g-os változat, bőven elég ekkora, vagy esetleg 55 g-os, nem kell ennél nehezebb, mert ugye, mint mondtam, sekély a víz, és a sekély vízben, hogyha nem tudjuk kellőképpen lelassítani a végszerék repülését, mielőtt a vízre tesszük azt, sajnos a nehezebb kosár könnyen bele süllyedhet az iszapba. Ugye a végszerelék tökéletes, precíz rátétele a vízre és lesüllyesztése itt is nagyon fontos, talán ez az egyik legfontosabb dolog sekélyvízű horgászatnál. A végszerelék a továbbiakban már nem meglepő, hiszen egy tungsten swivel bead hivatott megütköztetni a kosarat, majd egy Method Snap Link and Swivel nevezetű forgókapocs van, ami gyors előkecserét is biztosít, ebbe pedig fonott horogelőke került felkötésre. Azért fonott, mert az itt lehetséges, tehát itt használható fonott horogelőke. Én szeretem, ezeknél a nagy halaknál már szerintem nincs jelentőség, hogy a fonott vagy monofil, ez ellágyul a vízbe, úgyhogy szerintem tökéletes arra, hogy ezeket a nagy testulakat megfogjuk vele. A horog az egy Biodynamic Team Feeder Method Pro 8-as változat, nem finomkodtam el, ahogy a csalitüskésem, az pedig egy médium fekete színű csalitüske. Azért jó ez a nagy horog, úgymond nagy horog és vastagabb tüske, mint mondjuk egy fine, mert így ki tudom súlyozni, illetve le tudom súlyozni azt a csalit, amit itt használok, ami erőteljes pop-up csali, tehát nagy felhajtóerővel rendelkezik, így tudom stabilizálni a csalit a fenéken, illetve a fenék közelben, és hát a nagy horog egy biztonságérzetet is ad a halak fárasztásakor. Kétségkívül ebben a tóban sok hal van. Tehát az, hogy ilyen gyorsan alakulnak ki a kapások, ez azt jelenti, hogy sok hal van a tóban. Ennek ellenére nagyon érdekes az a tapasztalat, hogy ahányszor kijövök ide pecázni, szinte mindig van olyan a környékemen, aki arról panaszkodik, hogy nem tud halat fogni, vagy csak keszekféléket. Ennek több oka is van. Az egyik, hogyha nem megfelelő csalogatanyag és csali kerül be, akkor egész egyszerűen a pontyok nem figyelnek oda fel rá. A másik pedig, hogyha nem jól van prezentálva a metodkosár, akár szétesik az dobásnál, vagy vízbecsapódásnál, akkor már megint rontjuk az esélyeinket. És a legfontosabb talán az, hogy sokan nem érik el a megfelelő távolságot, ami azt eredményezi, hogy nem érik el a pontyokat. Az, hogy nekem ma még nem volt keszekkapásom,
Ez egyértelmű jele annak, hogy ott nincs keszeg. Hát ez ilyen egyszerű. Ha lenne ott keszeg, akkor azért néha-néha egy-egy megelőzni a pontyot, de így erre nincs esély. Viszont biztos vagyok abban, hogyha mondjuk 20 méterre vagy 30 méterre dobnék csupán be, akkor előbb-utóbb keszeg venné fel a csalit. Nagyon jó visszajelzés az a pontyok elhelyezkedésével kapcsolatban, hogy van-e keszegkapásunk, vagy nincs. Nagyon ritka az, amikor ez a két hal egy helyen van, de az is előfordul, hogy először van keszeg és aztán ponty, az a jobbik eset, mondjuk az melegedő vagy meleg vízben azért előbb előfordul, hogy odaér a nagy halzetetésre. Ilyenkor, amikor azért még hideg a víz, és nem is feltétlenül melegszik, hanem még inkább azt mondanám, hogy hűl, ilyenkor a hal, a ponty az ott van, ahol lenni akar, ahol lenni szeret. Túl sok úgymond ráhatásunk nincsen arra, hogy oda jön a végszelékhez, vagy ne. Már úgy értem, hogy nagy távolságból, mert ha jó helyre dobunk, akkor azért a kajával, ami jól van összeállítva, azért tudjuk motiválni arra. Nem akar feljönni. Ott fityeg a nagy csali a szája mellett. Na, gyere már ide, tehet. Komoly közelharcot kell vele vívni, hogy feljöjjön. Na most, ez az, gyere. Jó. Gyönyörű szép pontyokat lehet itt fogni, de nagyon fontos az, hogy a védelmük érdekében számos olyan halkímélő eszközzel kell rendelkezni annak, aki ide szeretne jönni horgászni, ami elengedhetetlen az ilyen nagy halak biztonságos kezelése során. Az első az egy nagyon mély és nagyméretű merítőfej, ez egy Bidome Giant merítőfej, aminek mozgatásához nem árt egy jó erős merítőnyél is, ami esetemben egy brutál kárp, és itt van a lényeg, ez egy nagyméretű ponybölcső, egy Haldorado Big Carp Cradle, amely, mint látjátok, nagyon hosszú, mély, szivacsos itt az alja, 6 lába az lehetővé teszi azt, hogy mindig vízszintbe állítsuk, stabil, nem tud kiugrani belőle a ponty, és kifolyik itt oldalt a plusz víz, nagyon erős a kerete, és erős maga a szövetanyag is. Úgyhogy ez mindenféleképpen kell, csak úgy, mint egy ilyen nagyméretű mérlegelőháló, nem azért, mert mérlegelni akarom a halat, hanem azért, mert ezzel tudom visszavinni a vízhez, hogy ott visszaengedjen. Gyönyörű szép színekben pompázó tükörpontja ez is. És ugye még hozzátartozik a halkíméléshez nem csak az, hogy mire tesszük ki a pontyot horogszabadításnál, hanem az, hogy a horogütötte sebet fertőtlenítsük. És itt nem feltétlenül a saját horgunk által keltett sebről beszélek, mert ez egy 8-as vastag húsú szakár nélkül horog, ez minimális sebethelyt, ott megy be, ahol kijön, hanem mondjuk az olyan sérülésekről, amit például akkor szerez a hal, hogyha rosszul akad a horog és végig tépi, ugye a horog a száját, vagy az arcüregét belülről, szájüregét, úgyhogy ezeket is mindenképpen fertőtlenítsük le, mert hát az nem tudja lefertőtleníteni, akinek elmegy a hal a fárasztás közben. És akkor mindennel kész vagyok, akkor ezzel a tök jó mérlegelőhálóval vissza tudom vinni biztonságosan a partra, és ott visszaengedni. Na menjél. Na most úszhatsz, most menjél. Ez az. Elérkezett az ideje annak, hogy bemutassam azt a csalogatóanyagot és csalit, amelyet a mai nap folyamán használok. Igazából nem bonyolult, mert 2 komponensből áll a keverék is, azonban ezek közül az egyik az egy rendkívül összetett, komplex mix, de kezdem az egyszerűbbel, a Carp Micropellet Aquagarant 2 mm-es változat. Ez tulajdonképpen minden ilyen pelletkeveréknek egy nagyszerű alapot képez, ezzel nem lehet hibázni, hogyha ilyen nagy testű halakra szeretnénk horgászni, amilyenek ebben a tóban is élnek. A másik keverék az viszont egy összetettebb változat, ez a Haldorado Monster Pellet Box Fire Tiger, ami egyébként 2026-os újdonság. Ez nem csak pelletkeveréket tartalmaz, hanem egy aromakivonatot is, már mutatom is. Jól látható, hogy a pelletkeverék az nem csak egyszínű változatból áll, hanem többszínű és több méretű granulátumból is. Ez eredményezi azt, hogy kifejezetten jól működik ez, hogyha önmagában dobjuk be, de én itt most kevertem. Ez az aromakivonat, ez 100 ml folyadékot tartalmaz, erre a
dobozra, tehát ennek a doboznak a tartalmára, ha ráöntjük, akkor egy fogós és tulajdonképpen gyorsan elkészíthető, gyorsan előkészíthető mixet kapunk. Az ebben a dobozban található halas alap pelletkeverék nagyon jól harmonizál azzal az ízvilággal, amit ez az aroma biztosít. Ez ugye Fire Tiger Fantázia névre hallgat, ez barack és bors keveréke, nagyon kellemes, gyümölcsös, mégis kicsit talán csípős ízvilágot szolgáltat ennek az egész mixtúrának. A bekeverése nagyon egyszerű, ezt a 2 pelletet tulajdonképpen összöntöttem, hozzáadtam az aromakivonatot, valamint vizet, elkevertem, hagytam állni egy 10-15 percet, és tulajdonképpen már használatba is lehetett venni ezt a mixtúrát. Ami a horogra kerül, az is a Fire Tiger Fantázia névre hallgat. Ez a Monster termékcsaládnak a pop-up változata, abból is a metodos méret, amely 9 és 11 mm-es golyóskákat tartalmaz. Fontos, hogy ezek nagyon nagy felhajtó erejű csalik. Jól látható, hogy ezek a golyócskák 2 színben pompáznak, egy narancsárga és egy citromsárga felük van, így aztán nagyon jól láthatóak, akár zavaros vízben is. Ugye 2 fajta méret van, de az az összeállítás, tehát horog és sajtőske összeállítás, amit az imént már bemutattam, az lehetővé teszi, hogy mind a 2-t felkínáljuk. A kicsi az kevésbé, míg a nagy az nagyon-nagyon kikönnyíti a horgunkat annyira, hogy egy ilyen kritikus balanszírozást szolgáltat, tehát már majdnem elemeli a horgot a fenéktől, de még azért ott lent marad, úgyhogy nagyon jól használtam mind a 2 csalival, az a nagy horog és az a csalitüske. Aromát is használok a mai nap folyamán, ez a Monster Gale Booster, szintén Fire Tiger ízvilágban. Ez egy sűrű gél állagú aroma, amelyet vagy a kosár közepébe, vagy pedig a töltetnek a tetejére kenegetek. Eddig nem mondták valak, hogy nem szeretik. Jó szolgálatot tesz ilyen esős változékony időbe ez a Black Edition Eva tároló, ami ugye fedeles, és le lehet zárni akkor, amikor mondjuk elkezd csepegni, vagy esni az eső. Így megóvjuk a csalogatanyunkat attól, hogy kiszáradjon, vagy esetleg túlnedvesedjen. Cipzárral be lehet húzni, szél ellen is jó, meg eső ellen is. Fontos, terítsük ki a dobást mindig, akkor lesz jó pozícióban a metódkosarunk. Szép. Az ilyen jól sikerült dobásokat szeretem, mert ilyenkor nyugodtan hagyom benne a végszereléket, hogy minden rendben van. Már javában benne vagyunk a délutánban, eléggé lóg az esőlába, de legalább a halak étvágyuknál vannak. Szép lett a dobás, szépen lett letéve a végszerelék, és 1 perc múlva derékba is hajtotta a ponty. Ahogy mondta egy klasszikus, szeretem, ha egy terv működik. Úgy látom, hogy most ez a méret van étvágyánál, de hát ez is legalább szerintem 6-7 kg lehet. Most ezek jönnek. De van ettől jóval nagyobb is a tóba, hogyha esetleg kapitális halra vágytok, akkor is érdemes rápróbálni. Megszokhattátok már, hogy minden metód suli végén bemutatásra kerül egy olyan szett, ami az ebben a filmben látott legfontosabb végszerelékelemeket, vagy éppen csalikat tartalmazza. Hamarosan kiderül, hogy melyik lesz az áprilisi szettem. Hadd mutassam be nektek az áprilisi nagypontyos metódszettet, amely áll egy csomag Haldorado Dart Pro akvakosárból, 45 g-os XL-es változat,
Természetesen ez egy szett, amelyben van 2 kosár és egy töltőforma. Egy csomag Max Step Röd Leaderline, amely 0,20-0,57 mm-re vastagszik föl. Itt is ezt használtam, és tudtam vele szép nagyokat dobni. A következő az maga a horogelőke, amely Hardrado Max Brax névre hallgat. Ez 0,14 mm vastagságú. A következő az maga a csali, ez a Monster Pop-Up Method Fire Tiger. Nagyon jól adtam a halat. És itt vannak a végszerelék, azon elemei, amelyek úgymond kisméretűek, tehát van a Tungsten Swivel Bead, a Method Snap Link and Swivel, maga a horog, amely egy Method Pro szakál nélküli 10-es, egy csomag, továbbá egy csomag Bait Sting Black Medium csalitüske 10 mm-es hozban. Továbbá tartalmaz a szett egy tubus Dr. Brute, amely alkalmas arra, hogy a halakon a horogütöttes sebet lefertőtlenítsük, és így biztonságosan tudjuk már őket útjukra engedni. És persze, amit nem raktam ide, mert csepeg az eső és elázik, az a dedikált fotóm, amely ebben a csomagban is benne lesz, hogyha megrendeled. Szerintem egy nagyon jó kis összeállítás, menjetek pecázni, és próbáljátok ki. Akármilyen jó is ez a peca, lassan letelik a horgászatra szánt idő. Összegezném a mai nap tanulságait, ami egyértelműen az, hogy mindig magunkhoz mérten próbáljuk behatárolni az adott horgászaton a taktikánkat. Mit értek ez alatt? Biztos vagyok benne, hogy mindenkinek hasznára válik az, hogy tud nagyot dobni. Ez 100%. Azonban azt vegyük tudomásul, hogy nem szabad összehasonlítani azt a szituációt, amit a horgászversenyzőknek kell megoldani, és azt a szituációt, amikor mi egy akár 1,5-2 kilométeres partszakaszon egyedül ülünk le horgászni. Hogyha olyan elvárásokat támasztunk magunkkal szemben, hogy azt érjük el, amit egy profi horgász, aki az év, 150 napján odaát ül és dobál 120-130 métereket, akkor csalódás fog minket érni. Nem fogjuk tudni azt hozni, és mint mondtam, nincs is rá szükség. Egész egyszerűen arra van szükség, hogy olyan felszerelés legyen a birtokunkba, és olyan úgymond taktika, mint csalogatanyag, mint csali, mind a horgászatnak a menete, ami eredményességre vezet itt, ahol mi most vagyunk. Nagyon bízom benne, hogy ti is kedvet kaptatok az ilyen jellegű horgászatokhoz, és hogy az, amit ebben a filmben bemutattam, akár felszerelést, akár végszerékeket, akár csalogatanyokat, nektek is segítségetekre lesz ahhoz, hogy legalább ilyen jókat pecázatok, mint én ma. És azt is nagyon remélem, hogy most már tényleg jön a jó idő, és a következő epizódot már egy szágatjába tudjuk felvenni, bár azt azért kétlem, de bízom benne, hogy legrosszabb esetben is már csak egy pulóver lesz rajtam. Tartsatok velem, akkor is! Ezzel a szép tőpontja zárul ez a mai horgászat, és a Method Suli áprilisi epizódja is. Köszönöm, hogy ismét velem tartottatok.